Sziasztok! A feleségem új motorján aktuális a légszűrőcsere, ezért el kellett gondolkodjak, hogy a hagyományos papírszűrőt vegyem-e hozzá, vagy esetleg a mosható úgynevezett sportlégszűrőt. És ha már ezt végig gondoltam, nektek is elmondom, hogy mire jutottam, megnézzük mindkettőnek az előnyeit és a hátrányait, és a végén azt is elmondom, hogy én melyiket választottam, és hogy miért. Tartsatok velem! Aki volt már hasonló helyzetben, az tudhatja, hogy tulajdonképpen alapvetően ez a két fajta van. Ugye a motorokban általában gyárilag egy ilyen harmonikás papírbetétes szűrő van, ugyanolyan, mint az autók többségében is. Ezt évente, illetve bizonyos futás teljesítmény után ajánlott cserélni. A másik fajta pedig ennek a belsejében nem papír, hanem valami fajta szövet anyag van, ami bírja a tisztítást, bírja a mosást, és ezt egy speciális oldószerrel ki lehet tisztítani, nem kell eldobni, és nem kell egy újra cserélni minden alkalommal, hanem ki lehet tisztítani, majd pedig utána egy speciális olajjal befújva vissza lehet állítani a szűrőképességét, és ezáltal ez egy viszonylag sokszor újra használható megoldás. Ezt hívják mosható sportlégszűrőnek. Itt ugyan két márkanevet is láthattok, de nem azért ezeket választottam, mert ezeket akarom reklámozni, hanem azért, mert ezek a leggyakrabban a neten megjelenő márkanevek, másrészt meg például ebből a He-Flow filtróból szinte minden motorhoz kapható légszűrő, szóval ezzel a márkával találkozik szerintem a leggyakrabban az, aki motorhoz levegő vagy olajszűrőt keres. A lényeg, hogy tulajdonképpen itt nem ennek a két márkának a tulajdonságait fogjuk összehasonlítani, ezeket csak példaként, szemléltetésképp választottam ki, mert ilyen képet találtam a neten, hanem a két fajta típus általános tulajdonságait fogjuk megnézni. Én 5 féle tulajdonságot írtam fel, szerintem ezek a leggyakrabban felmerülő kérdések, amikor összehasonlítjuk a kétfajta típust. Menjünk ezeken sorba. A leggyakrabban, amiért az emberek sportlégszűrőt szoktak választani, az az, hogy a teljesítmény elvileg megnő tőle. Miért? Azért, mert a sportlégszűrő gyártók azt állítják, hogy az ő általuk használt anyagnak a levegő áteresztő képessége nagyobb, mint a papír légszűrőknek a papír anyaga, és ezért, mivel a motor könnyebben szívja be a levegőt, ezért valamivel nagyobb erőt fog tudni kiadni magából. Hát elképzelhető, hogy így van, de ennél a motornál a 43 lóerő helyett, hogyha 43,1 vagy 43,5 keletkezik a végére, az biztos, hogy azt senki nem fogja észrevenni. Úgyhogy én azt gondolom, hogy ez egy annyira elhanyagolható effektus a kifejezetten nagy teljesítményű vagy versenypályára szánt motorok kivételével, hogy ezzel igazából szerintem nem igazán érdemes számolni, úgyhogy én ebben az esetben egy döntetlent szavazok meg. A következő tulajdonság, amit megnézzünk, hogy mennyire macerás használni, mennyire macerás a légszűrő cserét, illetve tisztítást megcsinálni, akkor, amikor mondjuk évente egyszer ezt meg akarod tenni. Hát a papír légszűrőnél tulajdonképpen egyszerű a helyzet. Ennek a motornak itt az első ülése alatt található, egy néhány csavarral egy fedelet le kell venni, az alatt van a légszűrő, azt kiveszed, beteszed helyette az ujjat, vissza a fedelet, vissza az ülést, kész. A sportlégszűrő esetében azonban már mindjárt más a helyzet, mert ezt ugyanígy meg kell csinálni, hogy kiszerelni, majd a végén visszaszerelni. Közben azonban pacsmagolni kell gumikesztyűbe egy büdös oldószerrel, és akkor ilyen mindenféle olajos dolgok fröcsögnek szerteszét. Utána meg még be is kell fújni olajjal, le kell törölgetni, hogy ne maradjon rajta a külsején a cucc, szóval hát jóval macerásabb a használata, úgyhogy ebben az esetben én azt mondom, hogy nyilván macera szempontjából a papír légszűrő a befutó, sokkal egyszerűbb használni. Fontos szempont lehet az ár, hogy mennyibe kerül.
Igazság szerint ugye itt nem lehet fej-fej mellett összehasonlítani, hiszen az egyik eldobható, a másik pedig újra használható. Ettől függetlenül azért nézzük meg, ehhez a motorhoz, ez egyébként egy Husqvarna Svartpilen 401, ehhez a motorhoz az eldobható szűrő olyan 4-4500 forint, ez a mosható sportlégszűrő pedig 23-25 ezer forint, plusz még 7-8 ezer forint hozzá ez a készlet, amiben van egy tisztító folyadék, meg egy olajspré. Az, mondjuk nézzük úgy, hogy ez mondjuk 4 ezer, ez pedig összesen 30 ezer a készlet. Hát ez azt jelenti, hogy ebből több mint 7 darab kijön ennek az árából, ami azt jelenti, hogy ha így hosszabb távra vetítjük a dolgot, hogy legalább 7 évig minden évben kell egyszer egy eldobható szűrőt cserélni, hogy a végére ugyanannyiba kerüljön, mintha vennél egy ilyet. Tehát 7 év alatt leszel nullán, hogyha sportlégszűrőt veszel, anyagilag természetesen. Hát lehet, hogy 7 év múlva meg sem lesz már ez a motor, ezért én itt egyáltalán nem látom, hogy hosszú távon is jobban megérni a sportlégszűrő, mert annyival drágább, hogy nagyon-nagyon hosszú idő alatt térül meg az ára, de mondjuk fogjuk rá, hogy ha valaki nagyon hosszú távra tervez, akkor ugyanott van anyagilag, legyen egy döntetlen ez is. A következő szempont, hogy ez vajon jó-e a motornak. A cserélhető papírszűrők gyárilag is ilyennel szerelik, ehhez van tervezve a motor. Ezeknek a poráteresztő képessége úgy van belőve, hogy a lehető legkevesebb por jusson be a motorba. Nyilván ez lehet, hogy egy kicsit csökkentett légáramlással jár ehhez képest, de a lehető legtöbb port kiszűri. A sportlégszűrők esetében nekem személyes ilyen tapasztalatom nincs, de azért elég sok helyen olvasható a neten, hogy elképzelhető, hogy valamivel több finom por jut át rajta, mint a papírszűrőkön, főleg akkor, ha esetleg elhanyagolják, és nem csinálják meg a kellő rendszerességgel a tisztítását és újraolajozását, akkor akár, hogyha eltömődik, akkor akár már mellette is szívhat. Ebben az esetben mindenképpen több por fog a motorba jutni, ami a motornak nem igazán jó. Úgyhogy ebben az esetben én azt mondom, hogy a gyári vagy az ahhoz hasonló megoldás inkább a nyerő, én jobban megbízom benne, úgyhogy én itt adnék egy pontot a motor kímélés szempontjából az eldobható szűrők számára. És végül a környezetvédelem, ezt is felszokták hozni, és közben egyébként ide szállt egy méhecske, ezt is felszokták hozni, hogy hát környezetvédelmi szempontból, ha másból nem is, de környezetvédelmi szempontból jobb lehet az újra hasznosítható, tisztítható szűrő, hiszen nem kell eldobni, nem kell minden évben újat venni, és ezáltal hulladékot termelni. Tulajdonképpen ez a része igaz is, de azt sem szabad elfelejteni, hogy ebben az esetben viszont egyfajta oldószer az, amit fel kell használni, annak egy jó nagy része elpárolog a légkörbe, ami nagyon rossz, szerintem egyébként nagyon káros, hogy mennyi ilyen különböző vegyi oldószer kerül a festékhigítóktól kezdve mindenféle a légkörben. Ezt most még nem érezzük, de azért ez nem tűnik el a semmibe, hanem egyre halmozódik a légkörben. Másrészt, hogyha az összes lecsurgó dzsovát, ami a kimosáskor ezt az összes olajos oldószert összegyűjtöd, és a megfelelő helyen, az erre jogosult helyen azt leadod átvevő helyen, akkor az oké, de azért én nem vagyok benne biztos, hogy ezt mindenki megteszi. Úgyhogy én ebben az esetben is egy döntetlent tudok csak megszavazni a kettő részére. Lehet, hogy itt több műanyag és papír hulladék keletkezik, de az igazából még mindig könnyebben újra feldolgozható, mint az a dzsuvás oldószer, aminek egy része a levegőbe elpárolog, a másik része meg hát vagy eljut egy gyűjtőhelyre, vagy valahol a környezetben végzi. Úgyhogy ebben az esetben én azt mondom, hogy ez is döntetlen. És akkor így tulajdonképpen el is jutottunk a táblázatunknak a végéhez. Hát láthatod, hogy én melyik
szűrőtípus alá hány pontot adtam, és ebből azt is kitalálhatod, hogy én melyiket választottam. Én tulajdonképpen az egyszerűség miatt, és azért, mert azt gondolom, hogy az a biztos, hogy ha a gyárihoz hasonló szűrő megoldás van a motorban, akkor fog a legkevesebb por bejutni. Ezek miatt én úgy döntöttem, hogy papírszűrőt veszek idén a motorhoz. Egy következő videóban hamarosan a légszűrőcserét is megmutatom majd, és ezzel a kis táblázattal megremélem, hogy ebben a videóban is tudtam hasznos infókat nyújtani a számotokra, hogyha így van, akkor szokás szerint kérek egy lájkot, iratkozz fel, ha még nem vagy, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!